Sziasztok! Megnézzük a 3-as kapcsolatban lévőket, hogy mi a helyzet náluk, mit tudhatunk meg arról, hogy ők hogy vannak, akik együtt élnek és akik nem, tehát az a páros, akik együtt él, az ők, és az a páros, akik csak energetikailag alkotnak egy párt, azok pedig ők, és teljesen mindegy, hogy ki mikor kezdődött, melyik kapcsolat mikor kezdődött, így különböztetem meg. És akkor még ami fontos, hogy a középső személy az ugyanaz a személy, ettől 3-as kapcsolat, hogy 1, 2 és 3, viszont 2 különböző kapcsolatról van szó, mindegyik személy lehet férfi-nő, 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 bármilyen kombináció és annak az ellenkezője is igaz lehet, úgyhogy ennyi a technikai tudnivaló, és akkor most neki is kezdünk azzal, hogy akik együtt élnek, ők mit lehet tudni az ő jelenlegi életükről, a kapcsolatukról, hogyan élik meg a kapcsolatot jelenleg, és 4 lapot kérek most az együtt élőknek a kapcsolatára, hogy ők hogyan élnek. Milyen a kapcsolatuk, mit lehet róla tudni? Mit lehet erről a kapcsolatról tudni, akik együtt élnek? Úgy tűnik, hogy ez a kapcsolat, amelyikben ők vannak, az a megszokáson alapul. Már jó ideje meg lehet ez a kapcsolat, egy jó ideje fennállhat, és tulajdonképpen a hétköznapok megszokása az alapja. És nincs is ezzel baj, hogyha mondjuk egy kapcsolat megszokáson alapul, hogy ha úgy működik. De mint itt látszik, bejött egy 3. személy, tehát valójában nem működik, de akkor miért nem? Mi van emögött a megszokás mögött? Milyen gondolatok vannak emögött a megszokás mögött? Erre kérnék szépen a gondolatra, hogy mi van emögött a és akkor még az örvendezésre is kérek. A megszokás mögött egyrészt van az, hogy a múltban ez a kapcsolat biztos, hogy jól működött, és az emlékek, azok valamilyen szinten összetartják őket. A jól működött az teljesen relatív, hogy kinek mi a jól működés, mert ha például az volt a jól működés, hogy nem foglalkoztunk különösebben egymással, békén hagytuk egymást, és élte mindenki az életét, és ez ettől jól működött, azzal nincsen semmi baj, hogyha mind a 2 fél ezt így akarja. Igen, nem, de látszik, hogy az egyiknek ez nem volt elég, ezért elkezdett máshol keresni, mert ott a másik fél, aki továbbra is azt a fajta életet akarja élni, mint régen, az nem hajlandó tudomást venni, hogy az ő társa az másra vágyik. Valószínűleg fejlődött, vagy valószínűleg éppen egy lélekfejlődési folyamaton megy keresztül, és ennek eredményeképpen ő ráébredt arra, hogy ahogyan eddig élt, az nem felelt meg neki. Ugyanakkor pedig az ő részéről is látszik az, hogy a kitartás ott van,
a családhoz való, a hagyományokhoz, a régi hitrendszerekhez való ragaszkodás is ott van, és bizony függőség is. És ez a függőség, ez azt jelenti, hogy amikor a ragaszkodásunk már valamihez, és akkor ez itt teljesen mindegy, hogy mihez ragaszkodunk, akkor ha olyan mértékű a ragaszkodásunk, ami nem egészséges, akkor az minősül függőségnek. És akkor lehet a függőség, a hazudozásra való hajlam, az, hogy sosem merem felvállalni azt, amit gondolok, mert mindig kinevettek, mert azt tapasztaltam meg a családom részéről, hogy ők nem fogadták el azt, hogy én mit gondolok, és így a hazugsághoz is lehet például függőségi viszonyunk, mint ahogy lehet a vagyonhoz is függőségi viszonyunk, de lehet egy másik személyhez is függőségi viszonyunk, mert azt hisszük, hogy mi egyedül életképtelenek vagyunk. Ez a társfüggőség. Ezek mögött, kivétel nélkül mindegyik mögött gyermekkori sérülés van, illetve azt tapasztalom, hogy ez már bizony öröklődő, ezeknek a több mint a fele esetben, ezt a családi öröklődésből is hozzuk, és a belső gyermek sérülések az csak rá erősítenek, vagy úgymond én úgy szoktam mondani, hogy felelevenítik az emberben azokat a korábbról származó megéléseket, amivel neki most ebben az életben dolga van. Úgymond a lélek emlékeztetve van, így a gyermekkori sérülések által, hogy haló, ezzel van dolgod ebben az életben, ne feledkezz el róla, mert nem hagyom, mert itten szenvedni fogsz. Így függenek össze, ahogy én látom, így függenek össze az előző, tehát az őseink, vagy az előző inkarnációink, ki miben hisz, vagy mind a kettő például azoknak a dolgai a jelen életünkkel és az életfeladatunkkal, és azt látom, hogy ők itt ebben a mókuskerékben őrölnek, ebben futnak körbe, mert egyikben sincs meg még az a lendület, hogy na, akkor ebből kiugrunk. No, szóval azt látjuk, hogy ők itt vannak, élik a látszat életüket. És akkor mi újság vajon a másik kapcsolatban, akik nem élnek együtt nap mint nap, de a kapcsolat az él. Vagy energetikailag, vagy a valóságban is, tehát már fizikai szinten is, úgyhogy arra is kérek 4 lapot, hogy az milyen állapotban van az a kapcsolat. Milyen érdekes, mind a két kapcsolatban a női jelölővel jelzett személy az, aki elmélkedik a dolgokon, és a középső személy az pedig próbálja úgymond a kapcsolatot, mind a kettőt megérteni valamiért. Most azt látom, hogy ő próbálja értelmezni, mert itt egymás mellett van a múlt és a jövő, a gyermek mint egy új kezdet, egy új indulás, egy új szakasz, egy új szint a kapcsolatra nézve, úgy van itt jelent, és itt az ajándéklapja pedig mint a múltnak a lapja, és egyébként pedig, hogy ha már elméleti síkon is gondolkodnak, akkor hogy miért alakította így a sors az életüket. Ez is felvetődik bennük, tehát a kapcsolat itt is egy ilyen elgondolkodtató fázisában van, de akkor kérnek szépen az ajándékra, hogy mit tudhatunk meg erről.
és a gyermekre is kérek. Lehetséges, hogy ebben a kapcsolatban, mint mondtam, lehet, hogy csak energetikailag létezik ez a kapcsolat, és fizikailag nincsenek együtt valójában, vagy nagyon ritkán találkoznak, mert úgy mutatja, hogy a múltat, azok a korábbi értékek jelenítik meg, amit ők együtt megéltek, de jelenleg olyan, mintha az üres lenne, tehát nem létezne, és a közös jövőre vonatkozó remények is, azok is nagyon bizonytalanok, azok is, illetve annak az alapjai, az alapja, hogy hogyan működne egy közös jövő, az is elég bizonytalan még nem tudják, hogy az hogyan lenne. Legalábbis valamelyik fél ezen gondolkodik, hogy hogyan lehetne ebből bármit is csinálni, amikor ennyire bizonytalan minden. És a gondolatra is kérnék szépen, hogy milyen gondolatok vannak itt még. Hát igen. Tehát amikor találkoznak, vagy amikor beszélnek erről a találkozásról, vagy a kettejük kapcsolatáról, akkor az nem mindig felhőtlen boldogság, hanem bizonyabban a keserű vádaskodás, vagy a szomorúság is bele vegyül, de pontosan ezért, mert olyan bizonytalan az, hogy most ebből mit lehet kihozni a kettejük helyzetéből. Hát de ez csak azért van, hogy ilyen gondolatok és ilyen állapotban van, mert a középső személy nagyon itt van még ebben abban a kötelékben, amiben ő benne van, tehát abban hát mondom így karmikus kötelékben, ahol ő neki meg kell hozni a maga döntéseit, tehát hogy el kell döntenie, hogy most ő mit akar az élettől, hogy ha nem jó neki az, amit volt, vagy ahogyan éltek eddig, akkor azon változtatni kell. És itt hát így erkölcsileg is föl kell neki nőnie ehhez a döntéshez, hogy ő meghozza azt. No, hát azt látjuk, hogy egyik kapcsolat sincs olyan rózsás helyzetben, de hát megnézzük akkor, hogy mit gondolnak egymásról a felek. Először is azok, akik együtt élnek, ők hogyan gondolnak egyik a másikra, mit gondolnak egymásról. Lássuk, kettőt kérek, hogy gondolkodnak ők. Először a nő személy részéről kérném szépen, hogy ő hogy gondolkodik a középső személyről, mit gondol róla. És a középső személy mit gondol a vele együtt élő társáról. Hát a társ, az együtt élő társ, ő abban reménykedik, hogy a középső személy az ígéretét be fogja tartani. Nagyon jó lenne ennek a társnak egy kis lélekfeldolgozás, bocsánat. Tehát minden társnak, úgy gondolom, nagyon nekik is a lelküket meg kellene dolgozni önmunkára. Mert most már egy hetek óta ezt látom, hogy ő még mindig ebben reménykedik, hogy a másik. És akkor mi lesz? És arra nem gondolnak, hogy az ő életük azért olyan vacak, mert a szüleink ezt csinálták. Mert az ő szüleik ezt csinálták, és annak a szülei is ezt csinálták. És ha mi így élünk, a mi gyerekeink is így fognak, sőt az unokáinknak már szörnyű élete lesz. Tehát, hogyha ezen nem vagyunk hajlandók változtatni, akkor nagyon rossz gén örökséget adunk át az unokáknak. Én például ez volt a fő motivációm, amikor elkezdtem az önmunkát, hogy ha tehetek valamit a családomért, ha a legkevesebbet is, ezzel, ha esélye van, akkor nekiállok, és
tök mindegy hány éves vagyok, és megteszem, mert a többit már megtettem. Ennyit tudok még értük tenni, és nem baj, ha ők ebből nem tudnak semmit. Na de itt megnézzük azt, hogy mit tudhatunk még meg a levélről. És a reményről. Újra és újra ez jön ki, hogy állandóan az újrakezdésen gondolkodik, és hogy a múltra alapított, vagy a múltra alapozott újrakezdésen. És ennek van helye, hogyha a múltban megvolt a szerelem, van helye, hogyha még mindig a két személy még mindig ugyanazon a tudatszinten van, de hogyha már a múltban sem úgy működtek a dolgok, mert például a múltban úgy kerültek össze, hogy az egyik vagy a másik fél éppen kijött egy szerelmi bánatból, és úgy csapódott hozzá a társ, és abba a legyöngült helyzetbe beadta a derekát, könnyen beadta a derekát, mert végre valaki törődik vele. Lehet azt mondani, hogy akkor a másik nem volt hibás, de nem is lehet mondani. Tehát ő pontosan érezte, hogy a társa ott egy gyöngült állapotban van, és ő kihasználta a helyzetet, és ez az önmunkának az első és legfontosabb momentuma, hogy merjünk már őszintének lenni magunkkal, hogy igen, ott, abban a pillanatban, most teljesen mindegy, hogy melyikről, tehát így akármilyen emlékkel összefüggésben, ott abban a pillanatban én nem jól csináltam. Nekem másképp kellett volna csinálnom. Akkor nem itt tartanék. Szóval itt kezdődik az önmunka. És itt nagyon-nagyon-nagyon azt látom, hogy mert hogy a középső személy részéről az a gondolata, úgy gondolatására, hogy ő akadályozza őt, ő megöli, megfojtja, tehát megfullad mellette. És most azt tudom mondani, hogy ez időnként szó szerinti fuldoklásba megy át, betegségbe, úgyhogy nem találják az okát. Lehet ez például újonnan jelentkező asztma, vagy allergiás tünetek, vagy szívritmus zavarra utaló jelek, ami miatt ő fuldokol, de lehet belőle pajzsmirigy betegség, tehát ez már a súlyosabbik változat, amikor az jön, hogy annyira nem tud együttműködni vele, itt a halál és az ellenség, a kettő együtt nagyon erős ellenérzéseket mutatnak, hogy ebből fizikai betegség tud lenni, és ezek, amikor a megfullad, a szó szerint ezt jelenti, és ide higgyétek el, hogy pontosan tudom, miről beszélek. Az ellenségre kérnék szépen. Igen, ő azért, mert hogy ő tele van hazugsággal, nem, hogy hazudoznia kell neki például a kapcsolatáról, az életéről, illetve a kettejük kapcsolata is tele van hazugsággal. Nem, a középső személy, azt úgy látom, hogy ő nagyon nem, amellett, hogy kitart, igen, tehát ő valamilyen, igen, szóval, hogy amiben reménykedik itt a másik személy, hogy az adott szavát állni fogja, tehát ő ismeri, valószínűleg jól ismeri, és lehet, hogy már mondjuk ezzel egy ideje manipulálja és zsarolja a középső szemét, mert ő valóban érzi ezt a kitartást, hogy ő neki bár megfullad, de inkább megfullad, de akkor is ő neki ott kell lenni. Ez megint az ő hozott mintája, az a családi örökség, amivel jó lenne, ha megküzdene, vagy elkezdene vele dolgozni, mert nem biztos, hogy ez a megoldás. És most
komolyan nem a 80 évesekre, meg a 71 néhány évesekre gondolok, itt sokkal a fiatalabbakról beszélek. Nekik még van módjuk változtatni, még a 50-60 éves korban is még bőven van lehetőség. Későbbiekben mondjuk már csak a napi szintű megnyilvánulásban lehetséges ilyen változás, de egy 50-60 éves korban még nagyon nagy mértékű változtatásra is van lehetőség, mert én azt gondolom, hogy egy más életminőségben eltöltött élet, vagy 5 év, vagy 3 év, az többet jelent, mint a 30 évet leér az ember nyomorúságban. És ezért mondom, hogy 50-60 éves korban bőven még helye van annak, hogy változtassunk. Egyébként meg, ha nincs, akkor rosszabbul nem járunk, mint ahol eddig voltunk, tehát, hogy én ilyen módon állok ehhez a dologhoz, és ebből itt most ez jött én nekem. De megnézzük a másik kapcsolatban, hogy ők hogyan gondolnak egymásra, és a középső fele gondolatát kérem szépen, hogy ő hogy gondol a párjára, a harmadik félre, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, és a párja. Hát a középső személyben ott van a vágy, ott van a remény a harmadik féllel, akivel nem él együtt, azzal összefüggésben vágyik rá. Tehát őben azt látom, és azért mondtam el az előbb, mert ezt éreztem, hogy ő ott él bilincsben, a kötelességének fogjaként, és miközben egy másik személyt, akit tisztelnie kellene, azért, mert együtt élt vele akármeddig, már nem tudja tisztelni, mert fogolynak érzi magát mellette, és ő menne és szárnyalna. És ha ebben a szabad világban mindenkinek mindent szabad, akkor most ezek a fajta dolgok, azok miért ilyen nagy kötőerővel, vagy vannak ilyen kötőerővel? Miért pont csak ez van ilyen kötőerővel? Az a kérdés, amin érdemes lehet talán elgondolkodni. De akkor a vágyra kérnék szépen még, hogy a vágyaival kapcsolatban mit tudhatunk meg. Belebetegszik ebbe a vágyba, olyan nagyon erős ez a vágy, ugyanakkor pedig ott van az is, hogy valamilyen szinten nem tudja elképzelni, mert ez az energia, amit ő itt él, az olyan nagyon beívódott a sejtjeibe, hogy olyan elképzelhetetlen a számára, és ráadásul ez a kapcsolat, úgy látom, hogy elég tiszta, ilyen őszinte alapon működő dolog. Ő viszont ebben a kapcsolatban már régóta nem tud őszinte lenni, vagy legalábbis, ha idáig fajultak a dolgok, akkor az már régóta úgy van, és ezt, amikor már mondjuk évtizedek óta hazugságban élünk, akkor nagyon nehéz abból kikászálódni, és itt én ebből a lapokból azt látom, hogy a másik kapcsolatnak a nehézségei miatt ő nem tud tisztán, nem tudja megélni ezt a tiszta vágyat, amit ő itt érez. És a párja részéről pedig azt látom, hogy ő nem is biztos, hogy szomorú, de akkor itt a halálra kérnék szépen.
azért mondtam, hogy nem is biztos, hogy szomorú, mert így a halál és a szomorúsággal együtt, én sokkal inkább azt éreztem, hogy megváltozott benne az elkeseredettség, ez a szomorúság ezzel a kapcsolattal összefüggésben is. Sokkal inkább azt látom, hogy a hármas kapcsolatuknak az alakulása az már nem olyan nagy súlyként nehezedik rá, mint korábban, hanem lehetséges, hogy egy olyan szakaszhoz ért ez a személy, hogy kezdi megtalálni az erejét, a belső erejét, és azt mondani, hogy én ezt nem tűröm el. Tehát, hogy a mostani energiák, amik bennünket körülvesznek, amikkel az égiek támogatnak bennünket, azok pont ezt gyógyítják, ezt segítik elő, hogy felébredjen bennünk az egészséges élni akarás, az egészséges önérvényesítés, az egészséges én tudom, hogy ki vagyok, és én az akarok lenni, aki vagyok. Tehát, hogy itt ezt érzem ebből, és erre mondtam azt, hogy nem biztos, hogy már szomorú, mert hogy olyan, hogy a reményei felé akarja venni az irányt. Például ilyenre lehet, vagy ilyenkor szokott az előfordulni, amikor az emberben felébred ez a remény, hogy azt mondja, hogy a középső személynek is, hogy oké, eddig vártam rád, és most te meg csinálj, amit akarsz, nekem egy életem van, és én ezt úgy szeretném megélni, hogy abban én boldog lehessek. És bár szeretlek, de ez nem jelenti azt, hogy én életem végéig itt ülök, és sírni fogok miattad. És akkor ezt csak így mondom, hogy ez, ha valódi a kapcsolat, akkor ez a másik személyben elindítja azt, hogy elveszíthetem. A veszteség szele megcsapja, és akkor ő tényleges döntésre szánhatja el magát, ami minden jobb, mert hiszen itt látjuk, mint is az előbb is már mondtam, hogy ő nem akar dönteni, nem nehezére esik, és ezért elodázza, megpróbálja elodázni, ameddig csak lehet, de a mostani energiák és a következő fél-egy évben még erről fognak szólni, hogy akinek dönteni kell, annak dönteni kell. És az rá lesz szorítva. És utána is lesznek még olyan energiák, de most a legerősebbek, és most akiknek ezzel van dolgok, azok most ezt nagyon megtapasztalják. És lássuk akkor, hogy egyébként mit éreznek egymás iránt. Mit éreznek ők egymás iránt. Aki együtt él, az együtt élő párból, a társ, mit érez a középső személy iránt, kettőt kérnek. Mit érez iránta? És a középső személy az együtt élő társa iránt. Hát a társ az látszik, hogy ő neki ez a kapcsolat ez egy nagyon nagy stabilitást, biztonságot adott, és emiatt ő nagyon anyátlan, és akkor itt megint azt tudom mondani, hogyha még nem 70 éves vagy, hanem kevesebb, akkor biztos, hogy az életfeladatod, hogy megállj a lábadon, hogy ne egy másik embertől tett függővé azt, hogy te biztonságban érzed-e magad, hogy stabilnak érzed-e magad, az a másik ember az egy kiegészítést jelenthet, de a stabilitást mindenkinek magában kell megtalálni, és nem azt jelentem, hogy egyedül el kell tudni tartani magadat, a stabilitás nem csak ezt jelenti, hanem azt, hogy én nem csimpaszkodok bele egyetlen másik emberbe, se a gyerekembe, se a páromba, se a szüleimbe, se senki másba, és
nyűnyögök állandóan ennek, annak, hogy jaj, én nekem ilyen bajom van, vagy olyan bajom van, hanem én megtalálom a saját stabilitásomat. Persze, olyan is van, hogyha valaki karmikusan az a feladata, hogy a másik embert pofozgassa, vagy ezt vállalta be. Vannak ilyen személyek, ilyet is láttam már, hogy és olyan családtagjai lesznek ebben az életben, aki mindegyik pofonra vágyik, és ő szépen eljátsza egész életében ezt a pofontosztó szerepet. Ha csak nem egy ilyen személyről van szó, akkor célszerű lenne ezt a stabilitásbeli bizonytalanságát azzal foglalkozni, és kevesen vannak, akik ilyen szerepet vállalnak be. Rájuk szokták azt mondani, hogy na, ők nagyon gonoszak. Hát ők ezt a szerepet szokták bevállalni, de láttam ilyet is, és hogy tényleg ez volt a feladata. Jó, megnézzük még akkor itt a szomorúságra, hogy mit tudhatunk meg. Hát nem bírja maga mögött hagyni a szokásokat és az anyagiakat, tehát hogy ő azért van benne ez a bizonytalanság, mert nem tudja el sem képzelni, hogy hogyan tud ő anyagilag, és hogyan alakítsa ő ki az életét. Tehát ő ahhoz szokott, hogy ezt csinálja, vagy azt csinálja. Tehát ez egy nagyon-nagyon nagy változás valóban. De például, ha ez nem jár azzal együtt, hogy az illető személynek lakhelyet kell változtatni, mert a másik személy fog lakhelyet változtatni, akkor lássuk a jobbik oldalát, hogy akkor ő a könnyebbik utat éli meg, akkor, hogy csak a társfogakból, a szokásai rendszeréből hiányozni, és minden más tud csinálni. Talán már mondtam, a dohányzásról leszokás is arról szól, hogy mielőtt vagyis amikor elhatározza az ember, és mielőtt leteszi a cigit, akkor kigondolja, leírja, minden esetőségre megtalálja azt a szokásmódosítást, hogy onnantól kezdve hogyan fogja ő élni az életét. Tehát például, amikor cigit leteszem, akkor előtte elhatároztam én például, hogy a kávézáshoz teát viszek ki, vagy a cigi helyett mindig nálam lesz egy kis darab ceruza, amit ugye kezembe veszek, mert kell, hogy a kezemben legyen valami a cigi helyett. És akkor eltelt 2-3-4 hónap, amíg a kis darab ceruzát hurcoltam magammal a teázásra, mert a kávé helyett így, vagy a cigi helyett a kávézásnál oda kellett. De aztán utána már elmúlt, és akkor a szokásaim is megváltoztak, már rájöttem közben, hogy micsoda bugyut a szokás ez, hogy egy cigit visz, vagy cigi helyett ceruzát viszek, és akkor így átalakult, de az a lényeg, hogy ott az első néhány hétnek a fájdalmát, azt úgy könnyen át lehet így, szóval át lehet így hidalni, és itt is erről van szó, azt látom, hogy ő nem tudja elképzelni, hogy hogyan tudná ő megoldani az életét egyedül, vagy más szokások szerint. Hát így, hogy kitalál helyette valami mást, minden helyett. És a középső személy részéről meg a szeretet az érzéseivel kapcsolatosan megint az jött ki nála, hogy az ellenséglapja, tehát, hogy ő a társában hát nem szép dolgot lát. És akkor az utazásra kérnék szépen, hogy milyen cselekvésre készteti ez őt. Azért, hogy ezt így ne kelljen magával is így szembesülnie, néha a múltba réved,
vagy a múlt szép emlékeibe figyel, ugyanakkor pedig arra is figyelhet, hogy van ez a harmadik személy, aki őt mégiscsak boldoggá teszi, és aki ilyen váratlan lelki átalakulást hozott az életébe, tehát, hogy nem a társára figyel, egyértelmű, hogy nem arra figyel, és mondom a társnak pedig itt most mindenkinek, nem csak a társnak, mindenkinek nagyon őszintének kellene magával lenni. Nem a másikat basztatjuk, nem a másikat mondjuk, hogy mit csinált. Ő azt csinálta, amit tudott, és én is azt csináltam, és magamon tudok változtatni, és akkor megnézzük azt, hogy a középső személy mit érez a harmadik fél iránt. És a harmadik fél mit érez a középső személy iránt. Amikor raktam ki, az jött, hogy az elveszett, vagy elvesztegetett múltat az érzéseiben azt éli meg, hogy mennyi időt elpocsékolt az életéből, enélkül az érzés nélkül, amit ez iránt, a személy iránt él meg, hogy milyen jó lett volna, ha... De ezen teljesen fölösleges gondolkodni, és most a veszteségre kérnék még. Azért teljesen fölösleges gondolkodni, mert itt még mindig azt látjuk, hogy nem tanulta meg a leckét a középső személy, hogy ő neki meg kell hozni a döntéseit. És megint azt látszik, hogy ahhoz, hogy ő új szakaszba tudja állítani az életét, vagy ez a kapcsolódás új szakaszba lépjen, ahhoz bizony egyrészt a sorsnak is változnia kell, hát mármint az energiákat azt adják, hogy tudunk-e vele élni, az már rajtunk múlik, meg az ő belső félelmeit és aggodalmait kell átalakítani, feldolgozni, és döntéseket hozni, hogy most akarok én valamit, vagy nem akarok. Biztosan sok félelem van benne a középső személyben, a döntéssel összefüggésben, mert mind a két személy felé ott van benne a félelem, ott van benne az érték érzése, hogy mi az érték. Míg a harmadik fél azt látom, hogy ő nem tudja, hogy mit akarjon ettől a kapcsolódástól, elbizonytalanodott, hogy tényleg megéri-e, tényleg érdemes-e válni, és ennek az egyenes következménye annak, amit az előbb láttunk, hogy ő benne kezd feléledni az egészséges önérvényesítés, tehát az egészséges önbizalom, hogy ő mennyit ér, végre kezdi tudni. Lehetséges, hogy ő dolgozik magán, ő elkezdett így foglalkozni ezekkel a dolgokkal, és ennek eredményeképpen, vagy egyszerűen megengedi az energiáknak, beengedi az energiákat az életébe, amelyek aztán elvégzik benne az átalakító munkát. Az úgy működik, hogy egyébként, hogy érzi az ember, hogy itt nekem nem jó, hogy én ezt nem szeretem, vagy ideges vagyok ettől, vagy attól, vagy amattól, akkor úgy reagálok rá, hogy fogom magam és változtatok rajta. És nagyon sokan meg nem választják ezt, hanem továbbra is eltűrik, és lehet, hogy ez a személy ez ilyen, és most a látogatásra kérek, hogy még mit tudhatunk meg, hogy mi az, ami ami őt elbizonytalanítja, így ezzel a kapcsolattal összefüggésben, hogy azt látja, hogy a középső személy nem csinál semmit, ugyan nehézségeket él meg az otthonával, a jelenlegi társával összefüggésben, de nem hajlandó, nem is akar látszólag ezen változtatni, és ezért jut ő talán erre az elhatározásra, hogy akkor én bizony tovább lépek, mert ez így nekem nem jó, és mint az előbb is mondtam, hogy lehet, hogy ő
azt választja, vagy azon gondolkodik, hogy azt válassza, azt az utat, hogy nem vár élete végéig a középső személyre. Jó, megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat, a két kapcsolat a következő 1-2 hétben. Ez az együtt élő párnak a kapcsolata hogyan alakul a következő 1-2 hétben? 4 lapot kérek szépen. Hogyan alakul az ő kapcsolatuk? Mit lehet tudni az ő kapcsolatukról? Azt látom, hogy a társ az ragaszkodik, és a középső személy meg úgy tűnik, hogy maga mögött hagyja a múltat. Kezdi elfogadni az életnek a dolgait, vagy annak hatására, hogy az előbb ugye láttuk, hogy a másik, harmadik fél az elmondta, hogy ő nem vár a végtelenségig, és lehet, hogy ez meghozta az eredményt, és emiatt aztán kezdi ezt lezárni, bár még nem tudatosul benne, és akkor még kérnek szépen a házasságra. Nem is kérek többet rá. Ő nem tud a társ, nem tud változtatni. Azt hiszem, hogy itt a középső személy azért van ebben a slamasztikában, mert a jelenlegi társa nem engedi. Nem engedi az eseményeket zajlani, hanem ő az, aki megköti. És akkor is tudnak ilyet csinálni, hogyha szöveggel, mármint beszéddel azt mondja, hogy hát menjél, engem nem érdekel, menjél, de ezt olyan stílusban és olyan energiával teszik, hogy mindent megett hazugság van, és pont az ellentetők nagyon kiszámítottan mondják ezt el, hogy menjen a másik, miközben pontosan tudják, hogy olyan energiával teszik ezt, hogy nem fog elmenni. És láttam már ilyet is sokat, tehát, hogy ezt így csinálják. És a középső személy részéről, mint mondtam, valami átalakulás elkezdődik, de azt hiszem, hogy itt nagy energiára lenne szüksége, és akkor itt most a tolvajra kérnék szépen. Igen, lehetséges, hogy a vágyai egyre erősebbek, vagy újra és újra nagyon fellángolnak benne a másik kapcsolattal összefüggésben, és ez az, ami segít neki a múlt feldolgozásában, illetve ennek a kapcsolatnak az elengedésében, azt nem tudom, az átlátásában, inkább így gondolom. De itt a legnagyobb akadály, azt egyértelműen érzem, vagy látom, hogy a meglévő társnak ez a rejtett játszmája azért nem tud a középső személy lépni. Ebben a kapcsolatban, amit itt látunk, és csak erről beszélek, hogy itt én most ezt látom, ami itt van előttem, ez mindenki csak azt vegye magára, amennyit ő érez. Ha úgy gondolja, hogy ez rá nem igaz, akkor biztos lehet benne, hogy igen, azért kezd el tiltakozni, egyébként pedig azt mondja, hogy hát jó. Na, és akkor megnézzük a másik kapcsolat, hogyan fog alakulni. Hogyan fog alakulni a másik kapcsolat? Erre a másik kapcsolatra azt hiszem, hogy valahogy az égiek is figyelnek,
valami ilyen szerepe van, és mint az elején mondtam, lehetséges, hogy egy katalizátor szerepe van, lehetséges, hogy itt a harmadik félnek ébresztenie kellett a középső személyt, és ezért van még mindig közöttük kapcsolat, és ez lehet az oka akár annak is, hogy a harmadik fél elkezdett más irányba menni, mert hogy az a feladat, amit neki ebben el kellett végezni, az már megtörtént, és megy tovább. És lássuk akkor a szomorúságra mi jön. Lehetséges, hogy kiderülnek turpisságok, kiderülnek olyan dolgok a kapcsolatukban, amelyik a múltban történt, és nem volt teljesen őszinte, és emiatt akár viták is lehetnek, de ez is lehet része az isteni tervnek és az isteni időzítésnek, hogy ezek is tisztába kerüljenek, hiszen az előbb már látszott ott, hogy a középső személy nem biztos, hogy ő ezt az őszintességet, amit itt ebben a kapcsolatban megél, az korábban megtapasztalta, tehát hogy ő neki ez is mint tanulási folyamat megy végbe. És a harmadik fél részéről pedig egy újfajta megtapasztalás lesz ebben a kapcsolatban, olyan, mint hogyha kérek a betegségre előbb, igen, nem akartam előbb mondani olyan, mint hogyha az érzései, vágyai, ami benne keletkeznek, azok fájnának, de valójában nem fájnak, hanem egy új minőséget ismer meg, a vágyaknak és az érzéseknek egy új minőségét ismeri meg, tehát ő neki úgy látom, hogy ez a jutalma úgymond ebből a hármas kapcsolatból, vagy az ébresztésből, hogy ő magára talál, megismeri a saját erejét, a saját belső erejét, ő meg tudja teremteni a saját stabilitását, a biztonságérzetét, és ennek az első benyomásait tapasztalja most meg, és ennek ad hangot is, és ez látszik, hogy ez folytatódik a következő időszakban, amit időnként ilyen betegségnek élhet meg, tehát azt hiszi, hogy ez valami nem jó, de ez nagyon is helyén van ez a dolog. Úgyhogy ezt látom ebben a hármas kapcsolatban. Köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, és köszönöm, hogy a végignézitek és meghallgatjátok. Ha a sajátotokra vagytok kíváncsiak, az egyénére, akkor nagyon szívesen megnézzük a tiéteket is. A leírásban találjátok az elérhetőséget, ott jelezzétek, kérlek. Köszönöm, ha megírjátok a kommenteket, nem kell velem egyetérteni, nem azért mondom, csak elmondom, hogy én miket láttam, és miket tapasztaltam meg, és hogy amiket elmondok, azt azért mondom, hogy még mielőtt a nagy toronyborítás bekövetkezik az univerzum vagy az égiek részéről, előtte ki lehet menekülni belőle, és nem kell azt a nagy fájdalmat átérni, mert bizony az nagy fájdalommal jár, de hát ha nem, akkor nem erőszak a disznótóra, hogy szokták mondani. Tehát, de szívesen olvasom, hogyha más a vélemény, és köszönöm szépen a lájkot és a feliratkozást is, azzal is nagyon tudtok segíteni meg, hogyha megosztjátok a videót is, hogy segítsünk minél több embernek, mert a pozitív energiák, amiket én igyekszem átadni, és illetve ezek fogják majd az emberiséget is, és a Földet is emelni, hogyha ezt minél többnek átadjuk. Úgyhogy köszönöm, és egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!